kevesebb, mint 40 nap van hátra, és a Nagy-Britannia, a britek, ha igaz, kilépnek az Unióból, vagy sem. Ma este, ha igaz, Theresa May Jean-Claude Junckerrel tárgyal, valami újabb egyességet szeretne kötni. Mi lesz a Brexit-tel? Tudom, hogy hetek óta erről beszélünk, de hát valószínűleg Európában most ez az egyik, ha talán nem a legizgalmasabb kérdés. Nagyon jól megfogalmazta a helyzetet, vagy kilépnek, vagy nem. Ez a helyzet igazából, nem tudjuk, és ez ma megjósolhatatlan, igaz, hogy egy hónapval alig több van hátra, megjósolhatatlan, ugye nem tudjuk, hogy a britek mire hajlandóak és mire képesek. Azt se tudjuk igazán, bár sokszor elmondta az Európai Unió, hogy nem hajlandó újra tárgyalni a megállapodást. De nem lehet tudni, hogy mire hajlandók, amikor nagyon sokszor azt mondják, hogy nem, akkor lehet, hogy éppen arra készülnek, hogy egy kicsit. Egy interjúban, alapinterjúban Juncker úr azt mondta, hogy hajlandók meghosszabbítani a Brexitet, hogyha London ezt kéri. London hosszú ideje azt mondja, hogy nem fogja kérni. Úgy tűnik, hogy állnak a frontok. Vajon miről tárgyalhat ma este Theresa May és Juncker úr? Egyrészt én sose értem, hogyha van egy probléma, amit nem tudták megoldani két év alatt, akkor most két hónap hosszabbítás az miért segít ezen az egészen. Szerintem ez csak a problémának a szőnyeg alá söprése. Ugye, amire van indok egyébként, mert valahogy meg kell tartani az európai parlamenti választásokat, és hogyha nem tudjuk, hogy most a britek részt vesznek-e, vagy nem, ugye az egy kicsit problémás. Sőt, hát hogyha meghosszabbítják, akkor úgy tűnik, hogy részt fognak venni, mert ugye májusban hát választunk. Ez sem biztos még, mert ugye most már a tárgyalások alatt a brit miniszterelnök már nem vesz részt az előremutató jövőt taglaló. Igen, hát úgy tűnik, hogy már csak 27 ország miniszterelnökei vesznek részt. Ezt se lehet tudni, hogy mi lesz. Ilyen még nem volt az Unióban. Nem, ezt a diplomácia történetben biztos tanítani fogjuk, hogy hogyan nem szabad csinálni ezt. Hogy miről tárgyalnak, ugye itt a igazán kardinális kérdések közül én azt gondolom, hogy a legjelentősebb ez az Északír-ír határnak a problémája. Ugye ha az Északír-ír határ lezárul, mert Nagy-Britannia kilép vagy megállapodás nélkül, vagy a megállapodás ezt nem tartalmazza, ami egyébként nem lehet, mert az írek ebben nem fognak belemenni, ugye akkor azonnal ott leereszkedik, Churchillt idézem, egy vasfüggöny, ami hát már az ír köztársasági hadsereg egy ilyen kis finom idézőjelben robbantással jelezte, hogy ezt a Good Friday Agreement egyességnek, a békeszerződés megsértésének tekinti, az is egyébként, és hát akkor ennek beláthatatlan következményei lesznek. Ha meg nyitva marad a határ, ugye akkor az azt jelenti, hogy de facto Nagy-Britannia részese a Vámuniónak, hiszen ha be akarok menni Nagy-Britanniába úgy, hogy ne legyen vám ellenőrzés, akkor majd Észak-Írországon keresztül megyek be. Az egész Brexit egyébként egyrészt azért fontos, mert ugye mi is az Unió tagjai vagyunk, másrészt és anyagilag sem mindegy, hogy ők kilépnek, nem lépnek ki, másrészt pedig ez a tisztázatlan kilépés, ez már szedi a gazdasági áldozatait. Ugye a brit légitársaság csődöt jelentett, elég sok cég már elkezdett, nagy multicég elkezdett elköltözni Angliából. Hát itt hatalmas káosz készül. Ugye, már most is azt mondják a szakértők, hogy hát több száz, ha nem több ezer milliárd font veszteség érte már most is a brit gazdaságot. Ja igen, mert naponta rengeteg a vesztesége miatt. Hát ez az, amikor nem kell feltétlenül, vagy nem kellett volna az egészet elkezdeni, de hát most már ugye visszacsinálni elég nehéz lesz. Azt határozottan állítják néhányan már megint miniszterek, hogy nem lesz új népszavazás a Brexitről. Elképzelhetőnek tartja, hogy mégis lesz annak a fényében, hogy egyébként a brit munkáspárt elkezdett szakadni? Ugyan. Brexit-tel kapcsolatban nem merek jósolni, mert eddig már sokat jósoltunk, sose az történt, amit megjósoltunk, hogy most már abba hagyom a jósolgat, és nem tudom. Valljuk be férfiasan, nem tudjuk. Ugye elvileg lehetséges, jogilag lehetséges, politikailag egyelőre nem sokan akarják, pontosabban úgy tűnik, hogy a szavazók akarják, a politikusok meg nem. Igen, de ez hova vezet? Azért érdekes, mert ugye a brit munkáspárt vezére is abszolút Brexit párti, ha jól tudom. Hát, vagy lehet, hogy már egy kicsit megingott, nem lehet tudni, de hát onnan már kiléptek képviselők, és új frakciót alakítottak, akik viszont ellenzik a Brexitet. Igen.
Tehát lehet, hogy március 29-én nem kilépés lesz, hanem elkezdődik egy még komolyabb vita arról, hogy legyen-e újabb népszavazás, vagy nem. Hát még minden elképzelhet. Ez, tudom, hogy csúnya dolog ezt mondani egy politikai elemzőtől, de nem tudunk ennél jobbat mondani, nem is én nem tudok. Vagy nem merek, ugye tudnék itt most hasamra ütre találgatni, de nem szeretnék. No, akkor evezzünk át másik kontinensre, Amerika. Hát ott is áll a bál. Ugye Kalifornia és 15 állam megtámadta Trump úr döntését, miszerint ő meg fogja építeni a mexikói határa tervezett kerítést akkor is, hogyha ehhez nem kap a szenátustól, illetve az alsóháztól felhatalmazást, rendkívüli állapotot hirdetett. Ezek az államok viszont azt mondják, hogy az alkotmányosságot ássa ezzel alá. Mi lesz Amerikában? Az is jó kérdés. Ugye, mert hogy ez sem mindegy nekünk. Én azt gondolom, hogy Trump ezt meg fogja csinálni. Tehát most már annyira beleásta magát ebbe a lövészárokba. És akkor mi lesz? Akkor perlik, és így megy neki a következő választásnak, amiben úgy tűnik, hogy most beszáll Bernie Sanders is. Az elég baj, de igen. Aki azért egy nagy ágyú, és talán megnyerhette volna az előző választást, hogyha nem Hillary Clintont indítják a demokraták. Igen, persze, ezt nem tudjuk. Jó, persze, ez jóslás. De megnyerheti a következőt, azt mondják, ami hát szerintem szintén nem lenne a legjobb megoldás Amerikának. Ez a fal dolog, ugye ez nem pénzkérdés. Ugye, ha ezt a 5 milliárd dollárt elhozzák a Pentagon költségvetéséből, ez kevesebb, mint 1%. Persze, ez elvi kérdés, és a Trumpot akarják. Csak nincs vége. Ugye, ha ezt az 5 milliárdot elköltik és építenek bőle egy kerítést, ettől még a több ezer kilométer hosszú határszakasznak, amelyiknek jó részén, vagy jó részén van már kerítés, ugye nem fog lezárulni. És hát az azt is tudni kell, hogy azok a problémák, amiket Trump a kerítéssel megoldani. Azt nem lehet kerítéssel megoldani. Ott nem lehet kerítéssel megoldani. Nem a kerítésen, vagy a zöld határon keresztül jönnek be a migránsok és a kábítószer, hanem a határátkelő helyeken keresztül. Látogató útlevéllel? Hát vagy... sok módon ugye ezt tudjuk, hogy az emberek nagyon találékonyak. Tehát ott tényleg nem a zöld határon keresztül jönnek. És mi lehet ennek az egész csatának a vége most a alkotmányossági... Ugye, hát ugye mindenki vár Robert Mueller, a különleges vizsgáló ügyész, az olyan, mint Godot, hogy csak várunk rá, nem akar igazából jönni. Pontosabban van, akinek már nagyon komolyan oda csapott, de a nagy jelentését még nem hozta nyilvánosságra. Ez minden bizonyal azért a tavasszal megtörténik, hogy ebben mi lesz, azt igazából nem tudjuk, mi lesz a hatása, azt sem igazán tudjuk. Még úgy, hogy elég nagy a bizonytalanság, de ha nem lesz ilyen drámai hatása Trump helyzetére, akkor a döntés az majd az elnök választással fog megszületni. És mi lesz az autóra, illetve autóalkatrészekkel kivetett védővámmal, ami egyébként közvetlenül érinti Magyarországot? Mert ugye Trump és Juncker megállapodott abban, hogy valamit ki fognak találni az összes védővámra, és addig, amíg egy végleges megoldás nincs, addig senki nem lép. Most Donald Trump ezt felülrúgta, és azt mondta, hogy kérem szépen, védővámokat vezetünk be, így a magyar cégekre, illetve az itt lévő autógyárakra is ez vonatkozik. Ez elég. Na, egyébként ez is egy kreált probléma. Van neki valós gyökere, de igazából kreált probléma. Donald Trump által, mint annyi minden más, és az az alapvető problémája, azon kívül, hogy amit tetszett mondani, hogy ugye megint az történik, hogy az amerikai elnök mond valamit, és akkor egyszer csak fogja magát, és más csinál. Ugye így nem lehet egy kormányfőnek, államfőnek politizálni, különösen nem a világ legnagyobb hatalmának. És ugye ennek az de ez van most, tudom, hogy fogják megoldani ezt a problémát. Hát ez egy jó kérdés, igen. Én még reménykedek, hogy azért valami megállapodás sok lesz ebből. És addig lehet, hogy tényleg bevezetik, és tényleg az itt készült autókra, illetve autóalkatrészekre is védővám kell majd, amiben megy az Egyesült Államokba, és ettől drágább lesz a termelés. Lehet, már nem csak az export lesz drágább, ugye hát ezekben a védővámokban mindig az a probléma, hogy ezt végsősorban az amerikaiak fizetik meg.
nem mi fizetjük meg, hanem az amerikaiak. Az a probléma, és ezt a müncheni konferencián sajnos nagyon jól lehetett látni, hogy Trumpnak ezek a lépései, és Európa bizonyos mértékig Európának a tehetetlensége, ugye olyan mértékű bizalmi válságot idézett elő az Egyesült Államok és Európa között, hogy nagyon sokan már azt mondják, Münchenben ez konkrétan el is hangzott sokak által, vagy többek által, hogy ma már a NATO biztonsági garanciái sem működnek, ugye, és látjuk, hogy a leginkább veszélyeztetett, vagy magukat annak érző országok. Ez direkt csinálja Trump? Tehát tényleg azt akarja, hogy olyan fajta katyvasz legyen a NATO-ban, hogy valaki ne lásson valamit tisztán, hát hisz... Szerintem nem is érti, hogy mi működik. Ráadásul ne ugye... Ne feltételezzünk egy ilyesmit egy amerikai elnökről. De hát én fel, ugye, más politikus ne tegye, mi megtehetjük. Itt az a probléma, ugye, és ez látszik, és ez sem figyelmezteti Trumpot, hogy az oroszok tele szájjal röhögnek az örömükben, ugye Lavrov Münchenben, hát... hogy mondjam, szóval Gromykót meghazudtoló stílusban kezdte óriási örömének hangot adni, és hát azért erre is oda kéne figyelni. Igen. És akkor tulajdonképpen Oroszország malmára hajtja a vizet, úgyhogy nem tud róla? Igen. Hát, hogy tud-e róla, vagy nem, azt nem tudjuk majd. De miközben ugye Magyarországot folyamatosan azért korholja, mert mi orosz barátok igen, vagyunk. Igen, hát ez is azt mutatja, hogy a hitelesség és a szava hihetőség az nem a legnagyobb erénye neki. Ajaj. Na, az... akkor legyen most ez a végszó Venezueláról majd legközelebb. Úgyhogy köszönöm szépen Gyarmati István biztonságpolitikai szakértőnek, hogy ismét meg tudtuk ezt beszélni. Mindenről úgysem tudunk beszélni. És akkor folytatása következik. Nagyon szívesen, így van, viszontlátásra.